Sziasztok! A következő 48 órára vagyunk kíváncsiak, gondolom ti is és én is. Úgyhogy lássunk is hozzá, nézzük meg, hogy mit mutatnak a kártyák. Szokás szerint 1-es csoport, 2-es csoport. És hozzá is fogunk most rögtön. Lássuk, hogy akik az 1-es csoportot választották, számukra mit mutatnak a lapok. Mi az, amit ők rájuk vár, amit jó, ha tudnak, ami hát ez szép, nekem tetszik. Ugyanis úgy kezdődik, hogy a botok 3-asával az erénylapja, aztán a korongok hercegnője, középen a torony, a botok 6-osával a győzelem, és aztán végül egy nagy arkánum ismét a vágylapja. És bár sokan nem szeretik a torony lapját, ez a torony, ez egy egészen más töltetű az én megélésem szerint, mert ez a torony egy pozitív, tele van pozitív energiával az én érzékelésem szerint. Lehetséges, hogy most egy olyan szituációban vagytok, ahol valamiféle együttműködésre készültök. Lehet, hogy ez az együttműködés, ez még csak gondolati szinten van, vagy nagyon gyerekcipőben van még, tehát még a tervezési szakaszban van, és ez az együttműködés, ez lehet bármilyen életterületen, lehet a munkaterületén is, de egy kapcsolatban is lehet, párkapcsolatban, és bármilyen más kapcsolati viszonylatban, ami most még ilyen kialakuló félben van. Úgy gondolnám, hogy inkább csak még a fejben van meg. Hogyha például egy párkapcsolatról van szó, akkor lehetséges, hogy már eljátszadoztál a gondolattal, hogy mi lenne, ha ebből több lenne. Mi lenne, hogyha ebből például egy barátságból, vagy egy munkatársi kapcsolatból több is alakulna. Szóval lehetőség van egy ilyen dologra az életedben, amiben valami, mondhatnám úgy is, hogy beüt a menkő, történik valami váratlan, valami teljesen szokatlan, lehet, hogy a mindennapi életben, de az is lehet, hogy a te gondolatvilágodban történik valami olyan, hogy egyáltalán nem voltál rá felkészülve. Például ebbe a gondolatmenetbe végig gondoltad, hogy mi lenne, ha ez több lenne, más lenne, így vagy úgy alakulna, és aztán odáig jutottál, hogy legyintettél egyet, és azt mondtad, hogy jó, de hogy ebből nem lesz semmi. És történik valami benned. Ezt így nem tudjuk, hogy honnan jönnek ezek a gondolatok, változások, érzésvilág, módosulások, de ez ilyen váratlanul, toronyszerűen villámcsapásként érik az embert, és hirtelen egészen másképp kezd el gondolkodni egy adott szituációról, egy emberről, egy kapcsolatról, egy munkáról, vagy bármiről. Na, a következő 2 napban ennek van nagyon nagy esélye, hogy történik egy ilyen megvilágosodás élmény, egy ilyen flow érzés, hogy elkapott valami, hogy úgy valami tök jól alakul. Egy teljesen alaptalan hit is lehet, hogy elkezdesz bízni valaminek a pozitív kifejletében, mert a torony után a győzelem lapja érkezik, sőt,
11-es nagy arkánum, egyes csomagokban az erő, a más csomagokban pedig az igazságosság lapja. Tehát mind a kettő egy nagyon-nagyon pozitív. Úgyhogy ha történik veled egy ilyen nagy felismerés, hirtelen párfordulás, vagy egy olyan dolog, amit hát eléggé szemben megy a korábbi elképzeléseddel, akkor ne ijedj meg, ne is lepődj meg ezen, mert ez azt jelenti, hogy végre irányba álltál, a helyes irányba álltál. Lehet, hogy eddig féltél, óckodtál valamitől, ami jó lett volna, hogyha abba az irányba indulsz el, vagy abba az irányba próbálod fejleszteni a magadat, a kapcsolatot, a munkát, vagy bármit, de így ésszel, mondjuk így, hogy lebeszélted magad róla. És most történik valami, aminek hatására pályára állsz. És innentől kezdve az a dolog, az úgy beindul. És mint a rakéta, mert szoktam mondani, hogy nekem ezen a torony lapján ez a rész, ahol ledőlt a torony, az nem azt jelenti, hogy leég a torony, hanem éppen, hogy begyújtották a rakétákat, és éppen, hogy elindul valami a megfelelő irányba, a nap irányába, és mivel itt nagyon pozitív lapok követik, ezért ezek is ráerősítenek arra, hogy igen, ez egy nagyon jó irányú változás lesz a számodra. Úgyhogy akik ezt a csomagot választották, számukra ez a 2 nap egy nagyon pozitív változást hozhat, és ha valami ilyen történik, akkor csak arra biztatlak benneteket, hogy higgyétek el, tényleg van erre lehetőség, hogy így hirtelen megváltozzanak bennetek a dolgok, és ez lesz az, amit titeket jó irányba visz. Én köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogyha megnézitek, lájkoljátok, feliratkoztok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok! Hú, de szuper volt ez! Úgyhogy megnézzük a 2-es csoportot választók számára, milyen üzenet érkezik, mi az, amit ők jó, ha tudnak. Itt a következő 2 nap energiájáról, történéséről. Mi az, amit a második csoport számára közvetítsünk? Ehhez kérek most energiákat, hogy mi az, ami a 2-es csoportot választóknak üzenetben jöhet. Kijött a hold, a kelyhek apródja, halál, a botok királya és az érmék 5-ös. Ebből én nekem valamiért most úgy érzem, hogy ez párkapcsolatra vonatkozik, kifejezetten. Egy olyan párkapcsolatról lehet itt szó, amelyik eddig titokban volt, amelyik egy nem felvállalt kapcsolat, vagy egy még olyan kezdeti szakaszban lévő kapcsolat, amelyik hát úgymond gyerekcipőben járt, ahol a férfi energiát képviselő személy nem nőtt még fel ehhez az érzelemhez, amiről itt szó van. Viszont itt középen a halállapja van, ami arra utal az én érzéseim szerint, hogy ez a személyben valami olyan változás következik be, hogy 180 fokos fordulatot vesz az ő egész lénye, élete, az érzelem és gondolatvilága is, és mondjuk a kelyhek apródjából egy botok királyává alakul át. Ez egy óriási változás, egy apródból egy király minőség
lesz egy király, a botok királya az, aki cselekvő, aki a tettekben megmutatja az ő valódi énjét, aki a cselekedeteivel hívja fel magára a figyelmet, és ez a botok királya az a szenvedélyes, tüzes király, aki fogja magát és jön, és megteszi, amit ő gondol, amit ő úgy érez, hogy az most ő neki meg kell tennie. Tehát ebből a titkolózós, fel nem vállalt, gyermeki, bármelyik igaz lehet, vagy mindegyik igaz lehet minőségből, ő hirtelen valahogy megvilágosodik, úgymond, felnő ehhez a feladathoz, magára veszi a felelősséget, amivel ez a kapcsolat jár, és beleáll a vezető, irányító szerepbe, ami nem biztos, hogy világos számára, de bizonyos veszteségeket is hoz az ő életében. És most itt nem rólatok beszélek, aki nézi, sokkal inkább én ezt egy másik személynek érzem, aki a botok királya a szerepben van, mert ő, amikor beleáll ebbe a szerepbe, akkor beleáll ebbe a feladatba, ebbe a minőségbe, ebbe az energiába, akkor ő nem vesz róla tudomást, hogy ha ezt megteszi, akkor az életének más területein ő bizony veszteségeket szenvedhet el. És lehetséges, hogy ez az életének a más területei, azok, tehát mindenképpen egy olyan terület, nem érzelmileg veszít ő, hanem a földi síkon megnyilvánuló dolgokban lesz ő vesztes, lesznek neki, hát úgymond anyagi veszteségei, tehát valahogyan például ide tartozik az is, hogy képességbeli vesztesség. Tehát, hogy lehet, hogy ő több mindenre lenne képes, de azáltal, hogy elkezd a botok királya minőségben, tehát elkezd mondjuk egy bizonyos területen ilyen cselekvő módon megnyilvánulni, más területen pedig a képességei visszább áll. Ez egy tök jó példa erre, amikor egy diplomás végzettségű valaki fogja magát, és azt mondja, hogy azért, mert a takarítással sokkal jobb órabért el lehet érni, vagy sokkal könnyebben találok munkát, ezért elmegyek takarítani, és ahhoz nincsen szüksége a diplomás készségeire, képességeire, tehát annak az életterületen, amire a diplomája szól, ott ő veszteséget él meg. Viszont cselekvőként beleáll a dolgokba, és elkezd lendületesen mondjuk dolgozni, tehát ez egy másik minőség. Tehát ezt így is lehet értelmezni, és kapcsolatnál is lehet ezt így értelmezni, hogy elképzelhető, hogy felvállal egy kapcsolatot, mert elkezdi látványosan megélni azt a kapcsolatot, és ez például azzal jár, hogy a munkahelyét meg kell változtassa, mert ott ezt a kapcsolódását nem nézik jó szemmel. És akkor ez csak egy példa, de bármilyen más életterületét meg kell változtassa. Na hát egy ilyen energiát mutatnak itt a kártyák, ilyenre van kilátása a kettes csoportot választóknak. Ha ilyesmi történik, akkor nektek, ha ti vagytok ezek, akkor persze érzékelitek, és akkor ez figyelemfelhívás a számotokra, hogy előtte mérlegeljétek, hogy így is bevállaljátok-e, ezt a veszteség árán is bevállaljátok-e azt, hogy nekiálltok tüzesen és sok szenvedéllyel egy bizonyos kapcsolatba, vagy nem. Ha pedig nem ti vagytok ezek, akik ezt az energiát majd
akin keresztül ez az energia megnyilvánul, akkor ti viszont a másik oldalról tudjátok mondjuk ezt a botok királyát úgy finoman, szeliden figyelmeztetni, hogy biztos-e abban, amit ő elkezdett, hogy ez ebben a dolgában biztos-e azt, hogy így belekezd, és hogy akkor például nyilvánosságra kerül a kapcsolat, például, hogy ilyen magasabb szintre vált a kapcsolat, és itt a ti emelkedett minőségeteket villanthatjátok meg akkor, hogy bármi áron nem biztos, hogy bevállaljátok ezt a kapcsolatot így. Tehát, hogy az ő áldozata mondjuk túlzott lenne, akkor ti emelkedett minőségeteket meg tudjátok mutatni azzal, hogy azért ez túl nagy ár, hogy ez így alakuljon ez a kapcsolat. Akik ezt a csoportot választották számukra, akkor ez a tanács üzenet érkezett, energia. Köszönöm szépen, hogyha itt vagy. Köszönöm, ha lájkolsz, ha feliratkozol, és minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!